Sziasztok! Szép estét mindenkinek! Ez itt a Nincs időm olvasni kihívás könyvklub lesz majd, de megvárom, hogy írjatok, kommenteljetek. Margaret Mazzantininek a Nem mozdulj című könyvéről fogunk beszélgetni. Kommenteljetek, légy szíves, hogy lássam, hogy jól működik-e az élő. Jaj, bocsánat, most kitakartam magam, milyen amatőr módon. Ó, Anna már itt is van, sziasztok! Úgyhogy úgy látom, hogy akkor itt vagytok. És működik, és rátok, hallottok, szuperszónikus. Hello, Brigi, hello, Anna, sziasztok! Nagyon örülök. Kicsit a hangom az mély, mert hogy képzeljétek el, hogy covidos vagyok, de igyekeztem összeszedni magamat az élőre, hogy tudjak veletek beszélgetni, bár néhány barátom mondta, hogy halasszuk el, de úgy voltam vele, hogy annyira bennem van a regény, és azóta is olvastam már egyet, úgyhogy nem annyira akarom halogatni, és igazából most már azért nem vagyok annyira rosszul, de most már ez a negyedik napom sajnos, hogy covidos lettem, de mindegy, a lényeg az, hogy tudok annyira szerintem összeszedni magam egy óráig, hogy tudjunk beszélgetni erről a könyvről, tehát Margaret Mazzantininek a Nem mozdulj című könyvéről fogunk beszélgetni, még egy picikét várok, addig át is gondolom, hogy majd mivel kezdjük, meg mi legyen a felépítése a könyvklubnak. Nagyon régen vártam már ennyire könyvklubot egyébként, ezért is voltam csalódott, hogy pont most lettem covidos, mert hogy nagyon-nagyon megosztó ez a regény, ezt már a múltkori könyvklub kapcsán is mondtam nektek, hogy én azért hiszek abban, hogy azok az igazán jó könyvklubok, amelyek megosztóak, illetve könyvek, amelyek megosztóak, mert hogy akkor van miről beszélni, és ez most szerintem abszolút ez a könyv bizonyítja, hogy ez így van. Nagyon-nagyon sokan láttam, hogy nem szerettétek, ugyanakkor aki meg szerette, az meg nagyon-nagyon szerette. Azt hiszem, fontosan tudom, hogy mi az oka ennek az eltérő véleménynek, de még egy picit várok, hogy minél többen megérkeztek, aki szeretett volna részt venni ezen a könyvklubban, ne maradjon le. Szeretnék beszélni veletek majd a borítóról, ugye tudjátok, ebben a hónapban egy olyan könyvet kellett olvasni, ami ellentétes, illetve ellenkező nemű, hogy is fogalmaztam, meg nem tudom, az a lényeg, hogyha női szerző, akkor egy férfi főszereplőnk legyen, hogyha férfi a szerzők, akkor pedig egy női főszereplőnk legyen, és ezért választottam most a Margaret Mazzantininek a Nem mozdulj című könyvét. Ugye neki az újjászületés című könyve nagyon sokan olvastátok és szerettétek a NIOB-ban. Egyébként én nekem az már egy régi adósságom, úgyhogy most ezután azt is terveztem, hogy azt fogom elolvasni, mert van egy pár könyv, amit áll szépen sorban, majd a végén arról is mesélek, miket olvasok most. De most az újjászületést elő fogom venni, valahol a polcomon megvan, nem tudom hol van, és el akarom olvasni, mert nagyon tetszett ennek is a stílusa, és hát azt meg látom, hogy szinte osztatlan sikert arat az újjászületés, míg a nyelvtannal vannak bajok. De mivel én ezt imádtam, ezért szerintem azt is fogom szeretni. Na, szóval szeretnék veletek beszélni majd a borítóról, ugyanis ebben a hónapban ugye tudjátok, hogy a Libertinben próbálom minden hónapban a közös könyvhez valami extrát nyújtani, és nagyon szerettem volna, hogyha ezt a könyvet olvassuk együtt, de megmondom őszintén, azzal szembesültem ugye, hogy ez a borító szerintem elég csúnya. És én azért most már, hogy több mint másfél éve van egy könyvesboltom, meg több mint 5 éve most már beszélgetek olvasókkal, látom, hogy azért az a könyvek kiválasztásában nagyon sokszor befolyásol benneteket a borító. Mondhatom, hogy ez egy tök jó könyv, hogyha borzasztóan taszító a borítója, lehet velem vitatkozni, azt gondolom, hogy ez így megállja a helyét ez a mondat, mert van erre vonatkozóan némi tapasztalatom. És szerettem volna, hogyha ez a könyv lesz, viszont akkor jutott eszembe az, hogy mi van, hogyha terveztetünk rá egy új borítót, mert hogy akkor hát a nagyobb kedvel olvassátok, és az, akit esetleg taszít a régi borító, az azt mondja, hogy akkor nagyobb kedvel olvassa. Egyébként egy egészen más értelmezést is nyer a borító. Egyébként hozzáteszem, tehát van, akinek tetszhet ez teljesen mindegy, lényegtelen, nem is ez a lényeg, hanem hogy nekem, hát na, nekem nem tetszik, és az átlagnak azt látom, nem tetszik, a könyvesboltban is elég kevesen nyúltak hozzá, amikor ott volt, és egy teljesen új értelmet nyer ezzel a borító. Főleg azért is, mert a főszereplő kerül a középpontba, és én azt gondolom, hogy Szép Bíró Erika, akit először ezt a borítót, sebészi pontossággal alkotta meg. Szerintem nagyon-nagyon kifejező, én konkrétan Itáliát és Elzát és Tudutalot látom ezen a... Igen, a párom is covidos, úgyhogy mind a ketten itt kánonba köhögünk, ha belehallatszik, sorry. Szóval lehet, hogy nem csúnya, de az tény is való, hogy ez a borító szerintem sokkal jobban élik a könyvhöz, és én nagyon-nagyon kis büszke vagyok rá, hogy a kis csapatom ilyet alkotott hozzá. Na, a külcsint félretéve, és aztán persze erről is beszélgethetünk egyébként, hogy
hogy mennyire hat rátok például egy borító, mennyire valós az, amit én mondtam, hogy a borító alapján is választotok, vagy hogyha nem is a borító alapján választotok, azért befolyásol. Ez kicsit olyan, mint a szerelem első rátásra, hogyha egy könyvnek a borítója megfog, akkor nagyobb kedvel fogod olvasni. Egyébként, hogy említsek egy-kettőt, ami nekem ilyen volt, a Variációk egy pára című történet, Laura Barnett-től, amit veletek olvastunk tavaly nyáron, könyvklubos könyvként, az engem ugyanilyen borítójával szólított meg, vagy éppen most a borítója alapján kezdtem el olvasni a Rosie Napolitano 9 élete című könyvet, baromi jó, szerintem ez a borító, ez egy nagyon friss új könyv. Na, de félretéve ezt, ja, és akkor még egy borító, hogy ugye a Mutasd a könyves polcodnak egyébként ma került ki az utolsó része, ennek az évadnak az utolsó része, majd reméljük, hogy lesz majd folytatás később. És az utas és holdvilágot. Az első epizódban elmondtam, hogy nincs meg ezzel a borítóval, és annyira cukik voltatok egyébként, mert be kell vallanom, hogy többen is írtatok, meg kerestetek, hogy elküldenétek nekem, és kettőt kaptam, és egyébként Eszteri az, ami egy ilyen izgalmas foxpostos kaland után végre landolt nálam, úgyhogy nagyon drágák voltok, és nagyon jól esik, hogy egy csomóan írtatok, hogy akkor elkülditek, legyen meg nekem is, és végre nekem is itt a szerbanta a polcomra felkerülhet ezzel a borítóval. Is az utas és holdvilág föl is teszem. Egyébként itt van egy csomó szerbanta, aki készítve, nem tudom, látszik-e, mert írtam egy szerbantalról egy cikket, nem sokára azt is elmondom, hogy hova, és nagyon sokat olvastam most egyébként a héten, amióta ezt a könyvet elolvastam, újra a magyar irodalom történetét, meg a Havasrétinek a szerbanta könyvét, majd ezekről is szívesen mesélek a későbbiekben, de térjünk vissza a regényre. Szóval a borítón túl nagyon-nagyon sok mindenről lehet, hogy beszélni, de akkor kezdjük azok kedvéért, ahogy szoktam azzal, hogy aki esetleg nem olvasta a könyvet, annak mondok róla néhány gondolatot, hát ha meghozzuk hozzá a kedvét. Miről is van itt szó? Tulajdonképpen a főszereplőnk Timoteo, aki egy sebész orvos, egy látszólag borzasztóan boldog és nagyon gazdag és munkájában nagyon sikeres, gyakorlatilag egy tökéletes látszólag, tökéletes életet élő férfi, aki a feleségével és a lányával éli a mindennapjait, és egyszer csak nagyon jó az eleje egyébként, nagyon filmes, majd a filmről is beszélnünk kell egy picit természetesen, hogy egyszer csak, mint egy filmben tulajdonképpen, és nagyon-nagyon szép vagy hát érzetes képekkel, tényleg egy vészhelyzetet lát az ember maga előtt, csak azt akarom itt kifejezni, beviszik a lányát, a 15 év körüli, de majd javítsatok ki, hogyha rosszul mondom, 15 év körüli lányát, Angelát beviszik a kórházba, ugyanis balesetet szenved, elüti egy autó. És Timo tulajdonképpen behívják ugye a kórházba, hogy ez az ő lánya, és hát nyilván a teljes megdöbbenés van, hogy az ő saját kórházából az ő lányát, akkor tulajdonképpen egy életmentő műtétet hajtanak végre rajta, egy nagyon érzékletes, és az ember, mert nem tudom, így ott dobog az adrenalin gyakorlatilag, miközben olvasod az ember, mert írjátok a 15 köszi, mert tényleg nagyon durva az a helyzet, hogy a 15 éves lányt előtti autó és gyakorlatilag élethalál között, és a kollégái akkor elkezdik műteni. És ezen a ponton tulajdonképpen a Timo elkezd visszaemlékezni, olyan ez a regény, mint egy ilyen gyónás, kicsit tényleg ilyen bűn és bűnhődés történet, visszaemlékszik élete nagy, hát, és akkor itt a kérdője szerelmére, traumájára, hibájára, döntésére, ugyanis kiderül, hogy ő korábban egy párhuzamos kapcsolatot is futtatott, még a lánya megszületése előtt, és ennek a szerelemnek a történetét meséli el tulajdonképpen a lánya mellett a kórházban. Én teljesen oda voltam az elbeszélői módért azért, hogy miközben a jelenben a lányával történik ami, ugrálunk az időben, ugrálunk egyrészt oda, amikor Angela megszületik, és ugrálunk még korábbra, amikor tulajdonképpen ez a kapcsolat Itáliával, mert így hívják ezt a hölgyet, elindul és történik, ami történik. Gyakorlatilag egy szerelmi háromszög története ez, egy elég durva végkifejlettel, és szerintem egy borzasztóan különleges történet, nagyon különlegesek a karakterek, és én azt mondtam korábban, amikor így elolvastam ezt a regényt, hogy ehhez hasonlót én még nem olvastam. Szerelmi háromszögről szerintem nagyon sokszor olvasunk, meg olvastunk, de ehhez hasonlót én még egyébként nem.
Na most azok kedvéért, akik esetleg nem olvasták a regényt, de ide keveredtek, akár a későbbiekben mondjuk a YouTube-ra, azoknak azt mondanám, hogy most ezen a ponton akkor kapcsolják ki a videót. Egy gondolat még, hogy szerintem ez egy letehetetlen könyv. Ja igen, talán amiatt beszéljünk még róla ezen a ponton, hogy miért megosztó a könyv. Azért nagyon megosztó a könyv, mert tulajdonképpen elég hamar, még a 100. oldal előtt kiderül, hogy ez a férfi, ez a Timo, ez tulajdonképpen megerőszakol egy nőt. És ez a nő az Itália, és ez a nő az, akivel aztán kibontakozik egy kapcsolat, egy szerelem. És nagyon sokan, és egyébként nagyon-nagyon meglepődtem ezen, megint bemutatja ez a könyv, hogy sokan összekeverik szerintem azt, hogy a regény főszereplőjét, vagy szereplőjét, azt szimpatikusnak kell érezni. Én azt gondolom, hogy nem. Én a Darásfészeknél futottam ebbe bele, biztos emlékeztek Sarah Crossannek a könyve, amit én nagyon szerettem, hogy olvastam például moly.hu-n, hogy úristen, mennyire rossz ez a könyv, mennyire idegesítő, hülye picső a főszereplő. Na most nem attól rossz vagy jó egy könyv szerintem, hogy a főszereplőt mennyire tudjuk szeretni. Azt teljesen el tudom fogadni, hogy valaki mondjuk nem szívesen olvas egy olyan könyvet, amiben mondjuk nem szimpatikus a főszereplő, mert nem akar 300-400 oldalon keresztül egy olyan karakterrel együtt élni, mert lássuk be, ez egy utazás, vele vagy, vele élsz. Tényleg néha, főleg ebben a könyvben nekem nagyon erősen az volt, hogy mert nagyon sokszor a Timo gondolatai, miközben narrálódik, hogy akár egy párbeszéd van a cselekményben, eközben dölt betűvel sokszor a párbeszéden és a jeleneten belül az ő gondolatai, amit soha senkinek nem mondanak, aki ott vannak. És emiatt szerintem fokozottan úgy érzed, mintha benne lennél a Timo fejében, vagy te magad lennél a főszereplő, a Timoteo. Úgyhogy visszatérve meg tudom érteni, hogyha valaki azt mondja, hogy annyira arrogáns, gusztustalan vagy taszító a főszereplő, hogy én nem akarok vele lenni 300 oldalon keresztül. Ugyanakkor szerintem ez a regény megéri azt a pici áldozatot, vagy pici plusz energiát, hogy kitartsatok. Ugyanis 100 oldal környékén van azt szerintem, hogy igazán beindul, 100 oldal után indul be igazán ez a történet, amikor elkezd kialakulni tulajdonképpen az Itáliával a kapcsolata, amikor elkezdünk belelátni a feleségével a kapcsolatába, mert ezek szerintem az első 100 oldal még nem annyira vannak részletesen kifejtve, vagy nem annyira érezhető még itt ez a szerelmi háromszög, vagy egyáltalán a különböző kapcsolatok, vagy a szerelmek. Tehát, hogy a lényeg az, hogy időt kell neki adni. De hogy azért megosztó, mert hogy tulajdonképpen talán még nem telik el 100 oldal, amikor egy erőszak történik, Timoteo egyszer csak meséli a lányok, és visszamegy a múltba, és elmeséli, hogy meglátta ezt az egyébként nagyon, hát csúnyának írja le az elején, és szerencsétlennek, és szakadtnak, és koszosnak, és stb. Egyébként most mondjuk ki utcai lány képét festi le előttünk. Igen, borzasztóan izgalmas, hogy ahogyan Timónak, ahogy elmeséli, hogy hogyan alakul át az Itália iránt érzett hát szerelme, vagy hát inkább az érzései hogyan alakulnak, úgy szépül meg tulajdonképpen a nő. És ez valami egészen lenyűgöző. Tehát míg az elején tényleg egy utcalányt látsz, egy koszos lányt, egy csúnya lányt, egy kosz tengerben élő lányt, aki tényleg a kulcsot a rágójával ragasztja az ajtó felé, szép lassan eljutunk odaig, hogy a végén már gyönyörű lesz ez a nő. És ez szerintem, hát ez az írás, és ez az, hogyha valaki jól tud írni, hogy egy ilyet meg tud teremteni egy regényben. Szóval az elején történik egy erőszak, na, csak könyörgöm már a lényeget, és nagyon sokszor láttam, hogy írják, akár moly.hu-n van, aki azt írja a regényről, egy csillag gusztustalan. Azt hiszem, hogy ritkán olvasunk ennyire nyers és őszinte regényt, például a szexről. Az, aki picit prüdebb, vagy nem olvas ilyen könyveket, vagy bántó neki ez, az megértem, hogy adott esetben azt mondja, hogy ez nem tetszik, és a sarokba dobja. Ugyanakkor azt mondom, hogy erről szól az olvasás, erről szól az, hogy empátia kell, erről szól az, hogy egy nagy utazást teszünk, és belelátunk egy olyan karakter fejébe, amire soha nem lennénk képesek más esetben. És szerintem rendkívül hiteles, és hát én nem tudom, én le voltam döbbenve, engem egyszerűen berántott, hozzáteszem, ez megint az a könyv szerintem, amit érdemes, bár ez nagyon sok könyv így van szerintem, de érdemes minél többet egyben olvasni, hogy olyan flow élmény legyen. Nekem óriás mázlim volt, mert húsvétkor vittem magammal. Egyébként korábban belekezdtem, és korábban még én is így kicsit így visszajögtem tőle, és kicsit izgultam is, hogy mit fogtok mondani, és hogy remélem, hogy aztán nekem is valahogy így megérkezik a könyv.
de hogy húsvétkor újra nekiálltam, és 2 nap alatt elolvastam, és rám olyan döbbenetes hatással volt. Én annyira szerettem olvasni, nyilván úgy szerettem, hogy azért durva az egész történet, és mindjárt aztán a spoileres részekről is beszélünk, de hogy ez rám nagyon-nagyon nagy hatással volt, én nagyon szerettem, hát nézzétek meg hány helyen be is van jelölve, vagy szeretnék felolvasni egy-egy kedvenc rész belőle, de akkor legyen ez az a pont, igaz, már mondtam 10 perc is, de legyen ez az a pont, amikor azt mondom, hogy az, aki nem szeretne spoilert, az lépjen ki, jó? Akkor most tegyük fel, hogy ez megtörtént. Közben megnézem, hogy miket kommenteltek. Igen, a filmről közben egy mondat, ugye van egy film, amiben a szerző Margaret Mazzantininek a férje a főszereplő egyébként, milyen érdekes helyzet. Sergio, nem tudom, Costellini, vagy a franc tudja, hogy hívják, most nem néztem meg, bocsánat, vagy nem emlékszem rá. És a Penelope Cruz a főszereplő. Amúgy meglepődtem, mert én nagyon sokáig azt hittem, hogy ez biztos, hogy csak nem ismerem föl, de nem, ez nem a Penelope Cruz, úgyhogy nem tudom ki ez a nő. De nem tudom, aki látta a könyv, a filmet, Ne menj a címe a filmnek, Ne menj el a címe a filmnek. És képzeljétek el, olyan érzésem volt az olvasás után, hogy én nem akarom megnézni a filmet, mert nem akarom, hogy átalakuljon a fejemben ez a rengeteg nagyon-nagyon-nagyon erős kép, amit én elképzeltem. Tehát, hogy nem tudom, nektek van-e ilyen érzésetek, vagy szokott-e ilyen lenni, hogy nagyon erős, én alapból is vizuális alkat vagyok. De ennél a regénynél, ahogy az előbb is mondtam, nagyon erősen megvan a fejemben, mint egy film, hogy beviszik az Angelát, hogy néz ki a kórház, hogy néz ki, amikor az Itáliát először meglátja a Timo, hogy milyen az Itália lakása, tehát egy rengeteg jelenet nagyon élénken él a fejemben. Egyébként az egyik kedvenc jelenetem, az nagyon durva, a vége felé tudjátok, amikor az Elsa terhes már, nagyon hasra elmennek a baba kelengyét megvenni, és akkor a taxiba, amikor beszállítja a feleségét, vagy beszáll a felesége, akkor kiszúrja az Itáliát, és utána megy, és ott szeretkeznek az utcán, és szakad az eső, és az annyira durva az jelenet, hogy ez is iszonyúan beégett a retinámba. Na és az van, hogy én nem akarom, hogy ezt felülírja valaki, aki tulajdonképpen helyettem elképzelte és eljátsza. Simán lehet, hogy tök jó film, lehet, hogy pár év múlva, hogyha már kopik az emlék, akkor megnézem. De én most ezt érzem, és ti éreztetek már ilyet, hogy nem akarjátok, hogy ezeket az élményeket felülírja valaki más? Ugye itt van az, amit sokszor szoktam mondani, amikor olvasásról beszélek, vagy próbálok olvasást népszerűsíteni, hogy az olvasás az utolsó olyan terület, ahol szükség van a fantáziánkra. Amikor szükség van arra, hogy a te fantáziádban születnek meg azok a képek, te vagy a rendező. És ha megnézed egy filmet, ott már a rendező szemüvegén keresztül látod a történést. És így van ez egyébként nagyon sok művészeti ágnál, festményeknél, egy csomó mindennél. És azt gondolom, hogy a könyv az utolsó, az olvasás az utolsó, ahol szükség van a te fantáziádra, az én fantáziámra, a mi fantáziánkra. És én valahogy azt érzem, hogy ennél nagyon erősen, hogy nem akarom azt, hogy valaki másnak a képe legyen a fejemben. Na most megnézem, hogy erre mit reagáltak, nagyon kíváncsi vagyok. És közben valaki írja, hogy igen, amit már látott filmben, azt nem tudja elolvasni, ezzel én is így vagyok. Múltkor a München című filmet néztem meg Netflixen, zseniális, és nagyon megbántam, hogy nem olvastam, mert baromi jó sztori. Úgyhogy aki a München című könyvet esetleg látja, az olvasalma szerintem tök jó lehet könyvben átélni, mert nagyon jó volt filmem. Közben látom, hogy én sem akarom filmen megnézni, de jó, írjátok ti is, ez szuper. Én csak az előzetes néztem meg a filmről, és bevallom, nekem is annyira vizuális élmény volt a könyv, hogy a film most nem adna hozzá a történet élményéhez. De jó, írjátok, más is írja ezt. Szóval na, ez volt az érzésem a filmmel kapcsolatban. Mindjárt olvasgatok még a kommentjeitekből, viszont fontos, hogy egy-két dolgot beszéljünk át egyébként részleteiben, és most nézem azon a gyalog, hogy hogyan haladjunk egyáltalán. Jó, találtam egy részt, ami szerintem konkrétan, nekem van egy kedvenc részem a könyvben, ami iszonyatosan erős, de van egy rész, ami szerintem összefoglalja az egész történetet, és az arra gondoltam, hogy felolvasom nektek, és akkor tudunk beszélgetni arról, hogy kit, miért és hogyan, és közben válaszoljatok arra, hogy ti egyébként mit éreztek, hogy szerette például az Itáliát. Ugye a Sarah Connie Islandben merült fel sokszor kérdésként, amikor azt együtt olvastuk, hogy
hogy most akkor vajon szerették-e egymást úgy igazán. És én azt érzem egyébként, hogy itt ez nem kérdés, bár olvastam ilyen kommenteket is, hogy sokatok szerint viszont ez kérdés. Én nagyon azt éreztem, hogy a Timu nagyon szerette az Itáliát a végére már, de későn kapcsolt. Egyébként van is egy ilyen idézet. Nem akarom megkeresni, mert szerintem azt is bejelöltem. Ami egyébként ezt támasztja alá. Szerintem ez már a legvége felé van. Igen, 292. oldal. Pont most hagyott itt, amikor már tudtam szeretni, mert megtanított rá. De gyakorlatilag itt van benne ez a rész, hogy ő maga mondja ezt. Na de mondom, azt a részt megkeresem, amiben azt gondolom, hogy az egész történetnek a... Hát vagy az egész regényt érzem én egybekezdésben. Jó? 157. oldal. Na, megvárom, hogy Bence köhögjön. Na? Nem köhögjön. Jó. Kicsit zavaró így, vagy nehéz így, hogy itt közben szenvedünk mindketten. Na! Én sem tudom, hogy mit akarok, egyszerűen csak próbálok időt nyerni. Vágyakozom egy nő után, de közben szégyellem őt. És szégyellem azt is, hogy kívánom. Félek, hogy elveszítelek, de talán épp azt akarom, hogy hagyj el, ezt az Elzának mondja. Érted a fejében. Igen, szeretném látni, ahogy összecsomagolsz, és eltűnsz az éjszaka közepén. Elrohannék Itáliához, és ott talán rádöbbennék, hogy hiányzol. De te itt maradsz, és belém kapaszkodsz. Ragaszkodsz a közös ágyunkhoz. Nem mész sehová az éjszaka közepén, nem vállalod a kockázatot, mert lehet, hogy nem hiányoznál nekem, és te óvatos nő vagy. Hát, szerintem itt foglalja össze, még egyszer mondom, 157. oldalon, ennek az egész regénynek az elképesztő komplexitását, már ami az érzelmeket illeti, hogy mennyire izgalmas az, hogy az elején azt gondolod, hogy szerelmes a feleségébe, és az Itáliát csak egy futókaland, csak egy szex, ami ráadásul egy ilyen borzasztó molesztálásból, vagy egy ilyen borzasztó erőszakból mondjuk így indul, és az szép lassan felsejlik, hogy valójában az Itália előhozta belőle az igazi vad vágyat és szerelmet, és beleszeret, és megszereti ezt a nőt. Nyilván szégyent érez, sokszor felmerülik el a szégyenérzet, nagyon erős momentum a könyvben, vagy ilyen motívum a könyvben. Ugyanakkor a végére eljut odáig, hogy már ezt a szégyent is levetkőzi, ugye erre nagyon jó példa az utolsó néhány fejezet már, amikor például elmennek a Timo régi gyerekkori, ez is nagyon erős jelenet, gyerekkori lakását megnézni, az is vastagon beelőgettem, mert szerintem nagyon erős maga ez a motívum is, hogy visszamennek 30 év után oda, ahol felnőtt, és ez azért is fontos, mert az egész jelensége a Timónak, és az, ahogyan él, és az, ahogy ami történik vele, mit miért tesz, ez mind abból adódik, hogy árva lesz. Ugye nagyon sokszor utal erre, hogy az édesapja elvesztése, az, hogy többet nem lesz olyan apja, amilyet szeretett volna, amilyen lehetett volna, az, hogy igazából az anyjával is azért elég furcsa volt a kapcsolata, az is nagyon megmaradt bennem, amikor arról beszélt, hogy az anyja nem engedte le a gyerekek közé játszani, meg futottak az utcán, mert hogy mennyire para környéken laknak. Szóval azért egy elég nem igazán szeretetteljes közegben nőtt fel, nem volt jó kapcsolata az édesapjával, talán az édesanyjával sem, és árva lett azon a ponton, és hogy ott a temetés, az is egy nagyon erős jelenet, emlékeztek, amikor még az Elzával beszélgetik, hogy sírt a temetés után az Elza, és akkor mondta, hogy de hát én nem is sírtam, és akkor mondja az Elza, hogy hát pont ezért sírtam én, hogy milyen ember ő, hogy nem sír a saját édesapja temetésén. És hogy gyakorlatilag, hogy egy olyan tipikusan azt a férfi képet festi le, ez a sebész, aki azt hiszi, hogy ő a világ megváltó, tudjátok, igazából az orvosok egyébként is Istennek képzelik magukat, de azt hiszem, hogy ez a sebészeknél végképp így van. Itt ez a sebész orvos a tökéletes életével, és abszolút nem illik bele ez a szakadt koszos nő, akit egyszer csak megszeretett, de hogy tulajdonképpen ehhez a sebész léthez, meg ehhez az elképesztő arroganciához hozzákapcsolódik még az otthonról hozott, talán nem egészen szeretett teljes közeg, az, hogy a szüleivel sem volt olyan kapcsolata, az, hogy a felesége, és az elején még azt gondoltam, hogy nekik egy mély kapcsolatok van, és aztán szépen lassan egy olyan felszínes, sekélyes kapcsolat bontakozik ki, hogy valójában a biztonságérzet miatt nem meri ott hagyni, de hogy amikor meg már eljutna arra a szintre, hogy ott akarja hagyni, akkor bejelenti a nő, hogy terhes,
Egyébként ez is annyira elképesztő volt benne, hogy pontosan tudod, hogy terhes lesz az Elsa, mert hát basszus, az egész történet úgy indul, hogy 15 éves Angelát elüti egy autó, hát valakitől meg kellett öcsülesen az a gyerek, és sejthető, hogy az Elsától, hiszen utal is rá, és mégis annyira megdöbbentő, legalábbis számomra az volt, hogy wow, tehát akkor most lesz terhes a nő, és ezen a ponton derül ki az a nő, aki nem akar gyereket, és itt van a másik nagyon nagy kedvenc részem, ez egy egész oldal, csak azért, mert ez is szerintem, hát ez az egyik kedvenc oldalam a könyvben tulajdonképpen, és ez azért is nagyon erős, mert ebben az árvaság is felmerül, egy jó hosszú jelenet, mutatom, elég kom, aztán mindjárt olvasom, miket írtok, egy komolyan be van jelölgetve itt minden. Hadd olvassak fel ebből is egy picit. Ez az, amikor arról beszélgetnek, hogy itt már túl vagyunk az erőszakon, már alakul azért szerintem a Timóban valami, vagy legalábbis ezek a vágyak azért már realizálódnak benne, meg így nem nagyon érti, hogy ki ez az ember, aki ő most. De itt még az van, hogy ő veti fel Elsának, hogy legyen gyerekük. És azt mondja, hogy beszélgetnek, ez a 77. oldal, beszélgetnek arról, hogy az Elsa azt mondja, hogy nincs kedvem erre a világra gyereket szülni. Azt mondja, azt hiszem, a karomban tudnék tartani egy újszülöttet, nem is hiszem, félnék. És akkor arra gondol Timó, és nem mondja, csak ez a gondolata az Elsa felé. Vagy attól félsz, hogy fel kellene adnod magadból azt a nőt, akinek éppen átkulcsolod a lábát, akit annyira szeretsz? Tudom, hogy így van szerelmem, nincs ezzel semmi baj. Az önszeretet megvigasztalja az embert. És mindig jó társaság. Tök jó mondat szerintem. Fáraszt, hogy fürkészlőn nézlek, és talán már fázol és mozgolódsz, kínlódsz. Attól félsz, hogy te magad már nem vagy elég nekem. És akkor megkérdezi, hogy te miért akarsz gyereket, és akkor itt jön a másik nagyon erős, hogy azt mondja, most nem olvasom az egészet fel, hogy azt is mondhatnám, hogy azért akarok gyereket, mert árva vagyok. Itt mondja először ki. És itt van annyira szép ez az egész utolsó rész, hogy meg szeretnék látni egy papírsárkányt a levegőben. Mondom, és magam sem értem miért. Végre oldódik a feszültség, az egész csak játék, tréfa volt. Édesanyád újra gyanútlanul néz rám. Hülye, mondja nevetve, és belekoltja a kólába. Így is jól vagyunk, nem gondolod? És akkor hozzáteszi megint csak gondolatban, de az én fejemben csak a szélben reszkető kötél jár. Meg az a kis csukló, ami szorosan fogja a kötél alsó végét, és nem engedi, hogy elrepüljek. Én vagyok az Elsa, én vagyok a repülő papír sárkány, a gyűrött trapéz az égen, a földön pedig nagy árnyék szalad a kis csipém, a lelkem hiányzó része után. Ez ilyen alas, és mondom, atya, úristen. Szóval, hát szerintem ez a könyv tele van ilyen, és ennél durvább, és egészen elképesztő mondatokkal az egészet ki lehetne jegyzetelni. De azt hiszem, hogy ezen a ponton most már elkezdem nézégetni, miket írtok. Egyébként az 58. oldalon írtam még föl, hogy sőt, már hamarabb beszél az árvosságról, így van. A 95. oldalon és az 58. van erről szó. Az, hogy éjszakánként felébredve a konyhában, a hűtőszekrény és az asztal között rádöbbentem, hogy árva vagyok. Nem azért, mert elvesztettem őt, az apjáról beszél, hanem mert vele együtt annak a lehetősége is elveszett, hogy olyan apám legyen, amilyet mindig is szerettem volna. És akkor idejön a 95, ugye ezt az előbb mondtam már nektek, és akkor idejön a 95, hogy annyira más dolgokban reménykedtünk, mert én is reménykedtem, Angela. Vártam valamire, ami nem volt, amit nem volt értelme kerestem, sem abban a szobában, sem máshol, mert talán az apám csontjaival együtt rohadt a földben. Fogalmam sem volt, hogy miben reménykedtem. Ez az a rész pedig, amikor az Itália spagettit csinál neki. Szóval, hogy az egész regényben felsejlik folyamatosan, egyrészt nagyon érdekes az egésznek a narrációja, hogy az Angelának mesél, de közben az ő fejében vagyunk, de közben az ő fejé belül is azok a mondatok, amiket nem merne soha kimondani, és szerintem más sem. Iszonyúan izgalmas, és folyamatosan felsejlik tényleg benne ez az árvaság, a bűnhődés, az, hogy hogyan próbál elmesélni a Timó egy olyan történetet, amit tényleg nem lehet elmesélni, hogy ő mit tett tulajdonképpen az Itáliával, és azt hiszem, hogy az egész életében ezért bűnhődik utána, mert nyilván, ja, hát ez, már aki itt van, az biztosan tudja, hiszen olvasta a regényt, hogy azért az is nagyon durva, hogy egyszerre lesz terhes a két nő, és hogy az Itáliának ugye mondja, hogy vetesse el a gyereket, és el is viszi ugye az orvoshoz, de aztán meggondolja magát. Tehát, hogy szerencsétlen nőt egy olyan, nem tudom, libikókán tartja,
hogy ki, nem csoda, hogy megőrül, és aztán saját maga hozza meg azt a döntést, hogy ugye elveteti a babáját, hát ugye, mint írják benne, hogy a cigányokkal veteti ki, ami aztán okozza az ő halálát, hiszen a végén ugye vérmérkezés kap, első vérzéssel ezt elvérzik, akkor, amikor már a Timó fel akarja vállalni ezt a kapcsolatot. És megmondom, szintén én sírtam a végén, mert egészen, már csak amiatt, hogy ennyire vizuális az egész könyv, hogy azt említettem is, hogy annyira durva a vége, hogy az ő kezei között hal meg ez a nő, hogy így van ez az ember, aki egy ilyen istennek képzeli magát, és az ő kezei között most nem tud isten lenni, és meghal az a nő, aki végre életében először megmutatja neki, hogy milyen a szeretet, meg a szerelem. Egy ilyen nagyon ellentmondásos kapcsolatban, de hogy eljut a saját önfejlődése útján talán odáig, hogy megszereti ezt a nőt, hogy szerelmes lesz belé, hogy felmerné már vállalni, hogy már nem szégyenli. És szerintem ez a végén elképesztően megrázó volt. Na, úgyhogy ennyi. Szerintem így is van sokat beszéltem, úgyhogy most nézem, hogy miket írtok. Na, biztos 1000 kérdésetek van, meg merül fel egy csomó kérdés. Persze, egyébként biztos sokan írjátok, meg merül fel ez, hogy szereleme ez. Ez a libikókán tartás, és nyilván persze, tehát hogy abszolút, nem is azt mondom, teljesen elítélhető az egész viselkedése Timónak gyakorlatilag az első perctől a legesleg végig gyakorlatilag, meg sem az nem szép, ahogy az Elzával bánik, sem az nem szép értelemszerűen az Itáliával bánik. Ugyanakkor azt gondolom, hogy fú, nem is tudom, mit akartam mondani, és beleolvastam két kommentbe. Szerelem ez, valami ilyesmire akartam mondani, reagálni. Na nézzük. Na pont a papírsárkányos rész miatt olvastam tovább ezt a furcsa könyvet. Furcsa, mert nem tetszett a történet, de ahogy meg van írva, a fordítás nyelvezet nagyon eltalált, ez mégis tetszett. Na örülök. Nekem minden történés után kicsit sok volt, hogy még megismerti Timó Itáliát. Hát igen, nyilván egy nagyon... hogy mondják ezt, tudjátok, ilyen szenzáció, hajházban nem az a jó szó ide, hanem egy ilyen nagyon irreális jelenet volt. Ugyanakkor nem tudom, én ebben a flóban, amiben olvastam, abszolút el tudtam hinni, hogy ez még akár meg is történhet, hogy egy ilyen kis szakadt kórházban gyakorlatilag, ahol még műszerek sincsenek. Timi írja, hogy akkor még nem szerelem, szerintem a könyv során alakul ki a szerelem, most ezt nem is tudom. Ja, kérdezte valaki, hogy és ez szerelem a libikókán tartás? Nem, azt gondolom, hogy az biztos, hogy nem, meg nem is bánik szépen vele, hanem azt hiszem, hogy ennek pont az egészben az a nagyon megrázó, hogy ezt utólag meséli el. Hogy amikor már rájött, ugye ezt idéztem is nektek ezt a mondatot, ez a vége felé van, hogy... megkeresem. 292. Pont most hagyott itt, amikor már tudtam szeretni, mert megtanított rá. Hogy gyakorlatilag, és ezért is iszonyúan megrázom, mert gyakorlatilag akkor érti meg, és szereti igazán, és akarja fölvállalni már ezt a kapcsolatot, úgy, hogy tudjuk, mennyi szenvedést okozott ennek a nőnek, mennyi kibírhatatlan fájdalmat, amikor már késő is tulajdonképpen a karjai között meghal. És plusz erre jön még egy réteg, hiszen eltelt 15 év gyakorlatilag. Tehát, hogy ő... 15 évig elnyomott magában, meg nem bűnhődött, nem tudom, egy olyan mértékű fájdalom van a fickóban 15 év után, hogy ez a 15 év ébreszti szerintem rá arra, hogy úgy egyébként mekkora szerelem volt ez, vagy lehetett volna ez, és hogy milyen tragikus a vége. Na, közben hol tartok? Ági, mit gondolsz az utolsó mondatokról, hogyan értelmezted? Egyébként ezt is olvastam valahol a kommentben, hogy írtátok, hogy kérdéseket vetett fel a könyv, de megmondom őszintén, hogy bennem egyáltalán nem, és akkor el is gondolkodtam, hogy én olvastam rosszul, vagy hogy ti miben éreztetek kérdéseket a vége felé. Én úgy éreztem az egészet, hogy gyakorlatilag a lány túlesik Angela az életmentő műtéten, közben megérkezik a feleség ugye a repülővel, addigra ér oda, amikor már kiderül, hogy a lány túl van az életmentő műtéten, tehát jó eséllyel fel fog gyógyulni, ugye nem tudjuk végül is, hogy mi lesz. És igazából ennyi, tehát hogy így pont elmeséli az ő nagy szerelmének, traumájának a történetét. Sokszor olvasom az utolsó mondatot, hogy így... ő a történetem utolsó női szereplőjének lenne-e valami jelentősége,
De én amúgy úgy éreztem, hogy nem volt kérdés már, legalábbis nekem a végén, de írjatok, hogy ti mit gondoltok, hogy van kérdés. Számomra a könyv vége felé az Itália halálát, illetve temetését leíró jelentek voltak nagyon erősek, így a Csilla. Ren írja, hogy nem szerettem meg a szereplőket, de a stílusok, gondolatok, a mondatok csodálatosak, na ilyen könyv még nem volt a kezemben, a sok nyerskép között ennyi még gondolat, hát született tehetség, ez a Marzantini, egyetértek. Én is ezért tudok ilyen borzasztóan lelkesen, meg szenvedélyen mesélni róla, mert ezt érzem, hogy nagyon különleges szereplők, nagyon különleges történet, nagyon mély gondolatok, és persze nekem sem volt szimpatikus a Timóság, bár én inkább nem gyűlöltem és undorodtam tőle, hanem én méltetlen volt sajnáltam, amikor elkezdtem megérteni, meg megérezni, hogy ő mennyire nulla EQ-ban, vagy mennyire, nem tudom, én inkább sajnáltam, és szánalomra méltónak tartottam őt, és valahogy szomorúnak tartottam, hogy ennyire benne van ebben a rabságban, amit saját magának teremtett, hogy így nem hagyott a feleségét, nem tudja, hogy inkább azt várja őt, hogy a felesége, de igazából nem beszélgetnek egymással, meg azt se tudja, hogy a felesége olyan megcsalta, hogy erre is van egy rész, amit bejelöltem magamnak. Erre a hűség, az is nagyon erős gondolat benne szerintem. Ehhez mit szóltok? Mindjárt megkeresem. Feleségével való kapcsolata. Amúgy van egy ilyen mondat is, hogy nem arra születtünk, hogy egymáshoz tartozzunk, arra születtünk, hogy együtt éljünk és osztozzunk a fürdőszobai bidén. Ezt is bejöltem magamnak, hogy azért ez is egy érdekes, elgondolkodtató gondolat. Na, hol van a hűtlenség? Itt van, figyeljetek, csak 46. oldal. Fú, én ezt nagyon-nagyon szerettem. Aha, nem volt kedvünk előásni a homokból mindazt, amivel adósai maradtunk egymásnak. Nem volt hozzá bátorságunk. A bátorság, Angela. Ezt pont most osztottam meg. A friss szerelmek sajátja. Azok, akik régóta szeretik egymást, mindig árvák egy kicsit. Nem, már nem a szerelme voltam, hanem az a férfi, aki kint vár rá a kocsiban, amíg ő bement az üzletbe. És akkor itt van az, amit bejelöltem. Én voltam élete nagy szerelme, és én leszek majd az az öreg ember is, aki az üzletek előtt a második sorban parkolva várja az autóban. Talán más valaki után vágyakozott, és talán meg is kapta. A hűségnek nem az érett felnőtt korban van igazán értéke. A hűtlenségnek igen, mert elővigyázatosságot, józanítélő képességet, tapintatosságot, és meg sok más időskori jó tulajdonságot igényel. Kezdtünk olyanok lenni, mint egy kabát, amely elvesztette ugyanaz eredeti formáját, de épp ezért merevnek és kényelmetlennek is megszűnt lenni, és pont ettől a természetes esésétől, anyagának szükségszerű elhasználódásától vált egyedivé és utánozhatatlanná. Fú, szerintem ez nagyon erős rész. 46. oldal. Nagyon szerettem ezt a gondolatot is. Na nézzük, miket írtok még. Számomra a könyv vége felé az Itália halálát, illetve a temetését leíró jelentek voltak nagyon erősek, azt már olvastam, bocsi. De hogy akarta felvállalni, soha nem vállalta volna fel, nagyon jól neki, hogy meghalt szegény. Ó, milyen erős gondolat ez, Julianna. Én kicsit ilyen romantikusabb vagyok, azt gondolom, hogy fel akarta vállalni, és pont csak már későn kapcsolt. Na nézzük, Ricsi. Bennem nosztalgikus érzés keltett az Ehami Nio könyv, mert az első könyvet életemben először már önállóan is el tudtam olvasni. A Két Lotti című műve volt, azt hittem ez. Akkor vettem ki, amikor beiratkoztam az egyik régebbi könyvtárba. Én abban a helyzetből kívánok jobbul. Aha. Ja, és tagja, rendszeres olvasója voltam. Ezt most nem teljesen értettem. Mit akart ez az egészen mondani a lányának? Na, ez nagyon érdekes felvetés, van ezt a köszi. Tök sokszor elgondolkodtam közben, amikor olvastam, hogy néha ilyen felsziszentem, hogy ú, amúgy tényleg valaki a 15 éves lányának elmesélni egy ilyet. De alapvetően azt nyilván kell látni, meg érteni szerintem ebben a helyzetben, hogy azért is megy ennyire mélyre, legalábbis én magamnak ezzel magyaráztam, mert hogy ez nem egy valódi lány, nem egy édesapa beszélgetés a 15 éves lányával, hogy megtanítsa az életre, mert ez kicsit egy olyan helyzet volt tényleg, mint amikor egy papnál gyún valaki, hogy mindent elmond, és a pap nem fog semmit sem, még nem voltam még gyóni, bocs, de egy filmekben ezt látom, hogy nyilván bármit elmondhat a papnak, és adott esetben ő lehet, hogy mond neki két jó szót, de nem fogja, gondolom én, értékelni, vagy elítélni. Tehát, hogy az a lényeg az egésznek tulajdonképpen, hogy egy ilyen egyirányú közlés legyen, egy ilyen gyónás, és ezért tényleg a gyónás az, ami a
legjobban szerintem hasonlítható ehhez az állapothoz, és ezért mesél el ennyire mélyen a lelke legmélyebb bugyraiból mindent, még olyat is, amit szerintem tényleg amúgy soha az életben senkinek nem is mondott el, vagy mondott volna el. Szóval, tehát én azt gondolom, hogy ja, és azt kérdezted, hogy mit akart ez az egészen mondani a lányának, hát ugye többször is van benne, amikor majdnem meghal az Angela születésnél, akkor is ugye az van, hogy azt kívánom Istenem, hogy csak éljél túl a kisbaba, és akkor Itáliát ott hagyom. Lehet, hogy egy ilyen jellegű, legalábbis nekem ez jutott eszembe volt benne, hogy megint egy ilyen, egyébként több spirituális gondolat is van benne, ezt is ki akartam emelni, majd erre is beöltem egy részt. De hogy kicsit ez az érzés van bennem, hogy oké, akkor megbűnöm életem nagy bűnét, vagy megbűnöm, nem, megbánom, vagy meggyónom életem nagy bűnét. Ez volt az, 15 éve történt, kimondok minden, csak egyszerűen a lányom élje túl, és bármit megteszek azért, hogy az, aki igazából az élete nagy szerelme, a lánya, az éje túl. Nem tudom, nekem milyen érzéseim voltak, aztán lehet, hogy nem mindenkinek. Másrészt írja, hogy nem akarta felvállalni. Nekem az aktus leírása miatt, a mozdulatok egyes cselekmény részek leírása miatt egyértelműen az erőszak, és hát minden Timó szava, az egész könyv az ő elbeszélése. Közben valaki, ez egy válasz volt valamire, amit próbálok elolvasni. Na nézzük. Azt, de sokat írtál, Zsuzsa. Ez az erőszak dolog nekem is sántít. A leírás alapján egyértelműen az, de nekem Timó korábbi és későbbi leírása nem győzött meg arról, hogy képes lenne erőszakot elkövetni. Az elején egy nagyon megtört embert látunk, aki igazán szereti a lányát, és retteg attól, hogy elveszítheti, meg is bénítja a félelem, az erőszak leírása után pedig gyakorlatilag a könyv végéig egy gyáva alakot látunk. Én nehezen tudom elképzelni, hogy ennyire gyáva embert ez a tulajdonsága nem tartotta volna vissza az erőszaktól, és ehhez szerintem kevés az a két pohár vodka. Szóval nekem sem az jött le, hogy ez igazán erőszak volt. Lehet, hogy csak ő emlékszik úgy rá, hiszen nem volt előzménye, hogy kialakulhasson a kölcsönös vonzalom a dologhoz, de ez csak feltételezés a részemről. De érdekes, amit írsz. Igen, közben írja a Timi, hogy le volt írva, hogy elkövett, és a Zsuzsa is írja, hogy igen, konkrétan még a tengerbe így beleült, én meg erőszakoltam egy nőt, meg egyszer Zántrának is mondja, ezt így kimondja konkrétan, és ja, ott is van, hogy Itáliának is mondja, meg erőszakolta, de ezek ugye Timok gondolatai és szavai, és én arra gondoltam, hogy lehet ő maga felnagyítja ezt a dolgot, így tekint rá, így érzékelte, de nem feltétlenül, hogy így élte meg. És szerintem ezt tudod, mi Zsuzsa, mi erősíti még, hogy az elején nem tudom, hogy csak én voltam így vele, de hogy tényleg egy ilyen utcalánynak festél az Itáliát. És bennem is ez volt az elején, hogy oké, ez egy utcalány, ugye még a pénzzel való kapcsolat is érdekes volt, hogy ott hagyja a pénzt, aztán később megtalálja a hűtő fölött, aztán szép lassan derül ki az Itália, hogy rohadtul nem utcalány, hanem nem tudom, hotelban dolgozik, vagy nem tudom, hol dolgozik. De hogy az elején, mintha szán szándékkal úgy állítaná be, és valószínűleg azért is, mert hát az ő gondolataiban akkor, vagy az ő életében Timónak akkor még tényleg utcalánynak tűnt, és hogy talán az erőszakot ez enyhíti, hogy azt gondolod, hogy egy nő, aki ebből él, az nyilván esik ilyen helyzetek áldozatává. Szóval, hogy nem tudom, értetek-e, mire gondolok, hogy lehet, hogy ettől is tűnik kevésbé olyan brutálisnak. Na jó, de egyébként ez is egy nagyon érdekes felvetés. Szóval, hogy felvállalásnál tartani. Jól, odba vágtam volna. Érezte volt a végén is, hogy Timó valójában nem boldog, a feleség és a lánya mellett maradt, de csak kötelességből. Az egészet csak azzal tudom magyarázni, én a Julianna, hogy amikor egy ember haldoklik, akkor lepereg előtte az egész élet egy pillanat alatt. Ahogy a lánya haldoklik, azt úgy éli meg, mintha ő maga haldokolna. Máshogy nem találok értelmet ennek a sztorinak. Jaj, csak ott Timi válaszolt arra, hogy mit akart ezzel mondani a lányának, hogy nem a lányának mondta, szerintem magának, annak ellenére, hogy szavak szintjén a lányának mesél. Igen. Felmerült benne, hogy az egész azért történik most a lányával, amit Itáliával tett. Hát egy ilyen bűnhődést tényleg.
idézeteket is írtok közben. Jónást írjátok többen, igen. Számomra az volt szembetűnő, hogy mennyire nem vette a szárnya alá Itáliát. Anyagilag megtehette volna, hogy vegyen neki mondjuk egy meleg kabátot, amiben nem fázik, vagy hogy nem szorgalmazta a kétes abortusz utáni kivizsgálást. Pedig orvosként nyilván tudja, mekkora kockázata van ennek. Számomra egy borzasztó anyag volt Timo, egyébként maga a könyv zseniális volt, az én a főszereplő érzéseivel sokszor tudtam azonosulni. Így a Ági. De örülök, hogy tetszett. Szerintem tudatodat a lánya balesetét büntetésnek érezhette, amiért még a születéskor is csak azon volt, hogy elhagyja a családját, igen. Szerintem nem a lányának meséli valójában, ott és akkor egy sokkos helyzetben van, és hasonló, mint amikor Itália haldoklott, a saját érzései jönnek fel belőle. Ahogy nekem a lázát, rosszul létét, olyan semmisnek veszi a kocsiban, pedig orvos. Valami ilyesmi érzésem volt nekem, és igazából már akkor tudta, hogy komoly a baj, de nem akart tenni ellene. De érdekes, hogy ezt mondjátok. Sokáig engem is foglalkoztatott, hogy miért meséli el, de hosszú, ezt az egészet a lányának pont most. Aztán a 2005. oldalon megkaptam a választ. Miért mesélem neked mindezt? Nem tudom megmondani. És ott én ezt elengedtem. Úgy éreztem, hogy van az a helyzet, az a trauma, az a tragédia, amikor az ember nem keresi a tettek miértjét és okát, egyszerűen elfogadja, hogy ezt váltja ki az adott emberből. Aha, értem, Kriszta. Tök jó. Nem akart semmit mondani, újból ő akart lenni a főszereplő, magát, a saját sorsát siratta, de csak magában hangosan ezt ki nem mondta volna senkinek. Ireti mi, és ez is egy tök jó feladat, és engem nagyon érdekelne amúgy az a 15 év a házasságok az életük hiányzó időszakában. Te mit gondoltok egyébként, akkor beszéljünk erről, hogy egyrészt mi a vége, most mindjárt megkeresem, hogy erre esetleg írtatok-e valamit, Úristen, mennyi komment, Jézusom! Még egy nagyon örülök mindig. Igen, írjátok, hogy a Itália saját magáról nagyon keveset gondol. Na, tehát akkor nézzük a végét, arra válaszoljátok, hogy szerintetek mi a vége. Bennetek maradt a kérdés, de aztán lehet, hogy válaszoltatok erre, milyen megnézem. A másik az az, hogy mit gondoltok ti, hogy egyébként abban a 15 évben mi történt? Együtt maradtak-e, vagy hogy maradtak együtt, mi történt? Illetve ez még nagyon izgalmas, amit most a végén itt felmerült az Itáliával kapcsolatban. Én is felirogattam magamnak ezt a részét, hogy, bocsánat, tartok egy orrfújási szünetet. Hogy, jaj, mi pirosod az orrom. Szóval, hogy nagyon sokszor van, legalábbis könyvekben, nem akarok butaságot mondani, de azért az nem egyszer merül fel, és én olvastam már sok olyan történetet, és most azon nyugodtam, hogy valamilyen pszichológiai könyvben is biztos, hogy szerintem többször olvastam már erről, hogy azok, akik ugye tulajdonképpen molesztálás áldozatai lesznek, és egy olyan embertől kapnak egy olyan nagyfokú fájdalmat, ami gyerekként még fel se fognak adott esetben, hogy az apjuk molesztálja, egy olyan bizalmi körből jön egy támadás, ami olyan alapjaiban borítja meg az apa gyerek, a szülő gyerek, a kötődés, az egész bizalmi kapcsolatot, hogy azoknak az egy olyan traumát okoz, hogy későbbiekben is hajlamosak ilyen jellegű párt választani, vagy ilyen helyzetbe kerülni. Ezt szerintem biztos, hogy sok könyvben olvastátok, sok könyvben szembesültetek vele, vagy remélhetőleg az életben kevésbé. De szerintem itt is erről van szó, hogy az Itália azt érzi, hogy ő szükségszerűen szerethetetlen, hogy ő csak erre jó, hogy tulajdonképpen férfiak megerőszakolják és bántsák, és nagyon érdekes egyik az ő személyisége is, akár amúgy ezt is megnéznék egy olyan regényt, amiben az Itália szemszögéből nézzük meg a történetet, mert amúgy végülis őt is csak a Timón keresztül ismerjük meg, ezt a nagyon esetlen és szerencsétlen nőt, aki halálosan szerelmes lesz ebbe a férfiba, olyannyira, hogy tulajdonképpen az életét áldozza fel érte, hiszen azért ő is, nem tudom, a végén olyan, mint hogy ő tényleg belehajszolná magát már ebbe a dologba, mert azért csak ő is gondolhatta volna, hogy adott esetben
problémát okozhat, kockázatot okozhat egy ilyen nem biztonságos abortusz, vagy amikor már rosszul érzi magát, akkor csak fáradt, akkor már nem akar beszélni, de hogy nem az van, hogy érezni, hogy valami nagyon nagy gáz van, hogy még időben történjen valami. Szóval kicsit ilyen dráma, ilyen szempontból is a vége, mint hogyha még akár öngyilkos. Én egyébként azt éreztem folyamatosan, hogy öngyilkos lesz benne az Itália. Kérdés az, hogy mennyire volt a szándékos tényleg ez a ilyen módon elvégzett abortusz, meg ez az egész. Mert hogy nagyon sokszor, amikor olyan jelenet volt, hogy néz ki az ablakon, hogy azt gondoltam, hogy ki fog ugrani egyszer az ablakon. De hogy nagyon benne van, hogy valami tragédia lesz a vége, és hogy meg fog halni. Nem gondoltam, hogy így egyébként. Annyiból örültem, hogy így durvább volt, mint hogy mondjuk öngyilkos lett volna. De hogy mit gondoltok erről? Szóval most három témát dobtam be, úgyhogy az erőszakra visszatérve Itáliát már fiatal korábban is megerőszakolják, majd Timó is, nekem az volt az érzés, hogy itt egy negatív mintái ismétlődnek. Pont erről beszéltem egyébként, amit István ír. Erőszak elhagyatottság. Igazából a hölgy hívta fel magához Timót, de ez még nem jogosítja fel arra, hogy beleegyezés nélkül ilyen durva büntényt kövessen el. Én is pont azt éreztem, amit most mondasz Ági, hogy a nő is tudattalanul bevonza ezt. Tényleg pont István, egyszer írtuk, akkor ugyanez gyakorlatilag. Igen, írja Timi, hogy ő is elolvasná egy második részben azt, hogy 15 évben mi történt. Feleségnek miért érte meg félrenézni? Jött egy ilyen kérdés. Stockholm szindróma jutott eszembe, Itáliáról írja Anita. Közben nézem, hogy van egy kérdés, amire válaszoltok, hogy szerintetek a feleségnek miért érte meg félrenézni? Ja, arra gondoltok, hogy ő tudott a viszonyról, csak úgy csinált, hogy mintha nem tudna. Így megvan a házassága, a státusza, a gyereke apja. Hát szerintem erre az a válasz, amit a Timó is érez, és ebben ez a durva, hogy pontosan érzi a férfi gyakorlatilag. Pontosan érzi a férfi azt, hogy a nő hogy van vele. Tudjátok, amit felolvastam, hogy nem mész sehová az éjszaka közepén, nem vállalod a kockázatot, mert lehet, hogy nem hiányoznál nekem, és te óvatos nő vagy. Tehát, hogy a nő az teljesen okénak érezte azt, hogy ő akkor egy ilyen biztonsági hálóban, egy gazdagságban él, közben ugye gyerek is, ott még azon a ponton talán nem, de hogy gyerek is lesz, és család lesznek, és hiába nem szereti a férjét, gyakorlatilag egy ilyen, nem tudom, külsőséges kapcsolatban élnek. Úgyhogy azt gondolom, hogy amit Timi ír, hogy megvan a házasság, a státusza, egy sebészorvos felesége. Nyaralójuk van, stb. És ugye azt is írja egyszer a Timu, amit a hűtlenség résznél olvastam, hogy lehet, hogy egyébként a feleség is megcsalta, vagy megcsalja, vagy volt már rá precedens. Igen, de ez megalázó, mert a közelismerősök velük koktélozó barátok ebből tutira észrevesznek valamit, akkor hol is van a látszat státusz? Most arra gondoltok, hogy tudtak-e a kapcsolatról? De én azt gondolom, hogy egyébként a Timu azért is volt nagyon érdekes, meg ez az egész könyv, mert hogy tényleg nagyon masszívát tud hozni egy ilyen kettős kapcsolatot. Egyrészt van a felesége, aki egy ilyen nagyon merev, elég távolságtartó nő képít, meg is képében mutatkozik. És akkor van ez a nő, aki meg ugye, akivel titokban van a szállodában, akit ott akar maga mellett tudni, ezért beülteti az étterembe, de nem vállalja a kapcsolatot vele, bocsánat. Volt szemben kell, bocsánat. Jaj, most nem bírtam tüsszenteni a szemben. Jaj, de rossz ez. Mindig izgulom, hogy a híradóban ez történik, egyszerre tüsszentenem kell, és egy konf közben, mert hogy fog kijönni, de nem, most ez hasonló, csak nem a híradóban vagyok. Szóval, igen, ez az ellenmondás, és ezért tudja szerintem ezt végig úgy csinálni, hogy nem biztos, hogy kiderül ez a társaságban. Hát amikor a barátjának is elmondja, aki így őszintén meglepődik, és nem is gondolta, hogy egy ilyen kapcsolatban van, hogy már akkor meséljen, amikor a nő már terhes, és ugye is akar vinni hozzá, hogy az abortuszban segítsen. Szóval nem tudom, én azt éreztem, hogy pont ettől volt ilyen nagyon megdöbbentő, hogy ilyen nagyon a világ két pólusa, két nagyon ellentétes pólus, az Itália és az Elsa, és a Timu az Elsával és az Itáliával. És hogy ebből adódóan ilyen tök skizofrén helyzet. És közben a mesélés közben is ilyen nagyon skizofrén helyzet, mert
mert van a jelen, ami történik, vagy amit mesél, és vannak még a fejében olyan gondolatok. Szóval, hogy szerintem ettől ilyen baromi izgalmas ez a könyv, hogy ilyen iszonyú ellentmondásos, és hogy ilyen nagyon-nagyon sok rétegét tudjuk látni az esetben a férfinak. És akkor még nem beszéltünk arról, hogy ami a NIOC témája, hogy mennyire durva, hogy számomra ilyen tényleg nagyon hitelesen egy ilyen férfi volt, és azért is így a szexről, meg az erőszakról, meg a mindenről, mert hát valószínűleg egy férfinek a fejében ezek sokszor inkább így játszódnak le, vagy tudnak így beszélni. És... Bocsánat? És hogy ez is megdöbbent, hogy ennyire tudott férfi szemszögből írni. Az jut eszembe, hogy a Márainak az igazia, ami olyan nekem, hogy így emlékszem, megdöbbentem, amikor először olvastam, hogy úristen, hogy tudott a Márai ennyire egy nő bőrébe bújni? És aztán ezt már azóta nyilván sok szereplőnél vagy szerzőnél láttuk, hogy a szereplői által ezt meg tudja csinálni, de hogy itt most nekem nagyon erős volt megint a fordítottja a Márainak, hogy nőként mennyire erős férfi karaktert hoz. És hogy így elhittem minden szavát, és nem gondoltam arra, hogy ezt egy nő írta, hanem az első perctől az utolsóig azt éreztem, hogy egy férfi mesél. Nézzük, hogy... Ezzel a gyerekeket is tudatosan hozta össze. Ja, hogy direkt volt. Uh-huh. Igen, hogy direkt esett teherbe. Igen. Amikor ezzel ütözik, ő sem hűséges, amúgy ezt én is éreztem benne. Az is nagyon erős rész, amikor arról ír, hogy lehet, hogy a biszexuális barátja az jobb társ lenne az Elzának, hogy ő is inkább egy másik férfira vágyna, vagy a szomszédra, vagy nem tudom, mi lenne, hogyha a szomszéddal lenne inkább együtt. Az is nagyon erős rész volt. A magyar irodalom történetben több olyan férfi szerzőt ismerünk, aki női karakter főszereplésével ír regényt. Erről írt Ricsi hosszabban, akit érdekel, még tudja olvasni. Most nem tudok egyszerűen sokat felolvasni, bocsánat. Ha ennyire szerette Itáliát, akkor miért nem a felesége babáját vetette el? Hát igen, akkor még szerintem azon a ponton nem szerette úgy az Itáliát. Nem, ez közben alakul ki. Nyilván később, egyrészt, mint említettem, hogy szerintem a 15 az eltelt idő alatt alakul ez igazán ki. Tehát, hogy egy jelenben vagyunk, és egy 15 évvel ezelőtti sztorit mesél el. Tehát tudjátok, amikor az idő átalakítja, és utólag értelmez, és utólag meséli el, hogy tulajdonképpen ez hogy volt. És akkor már sokkal inkább tűnik szerelemnek, mint a jelenben, vagy tűnhet neki. Úgyhogy azon a ponton, meg ráadásul még az ő kapcsolatok is szerintem kevésbé tartott ott, amikor a teherbeesés volt, hogy akkor csak egy futó kaland volt, vagy egy ilyen fenntartott viszony volt, inkább azt mondom, az a jó szó, hogy viszony. Úgyhogy szerintem ezért nem merült fel a státusz miatt, meg a látszat miatt nem merült fel, hogy a feleségével szétmenjen. Tehát hogy inkább az merült fel, hogy elhagyja őket, és akkor az Elza nevelje egyedül a gyereket. De... Ja, ez nem merül fel szerintem benne. És tehát a szerzőség azt írjátok, igen. Én nem hiszem, hogy nem szerette a feleséget Timót, ahogy Timó is szerette Elzát, de csak úgy, ahogy a régi kabátot. De az kényelmes volt mindkettőknek. Amúgy igen, szóval ez, amit olvastam és idézetet, az nagyon, nagyon jól összefoglalja ezt a részt. Most olvasom Dragomán Mágia című könyvét, duplán teljesítettem az előbbi kihívást, szuper vagy Szilvi, fantasztikus az a könyv, mindenkinek ajánlom. Dragomántól a mágia, valahol itt is van, mert... jaj... Pedig az összes Dragomán itt van, a mágia miért nincs itt? Na, a Dragomán Mágia illik az e-havi tematikában, ha akartok egy fantasztikus regényt olvasni még a NIOC témájában, akkor a mágiát ne hagyjátok ki, ott pedig a Dragomán tényleg egy... itt van! Pedig a Dragomán egy kislány, 12 éves kislány Emma szemszögéből írja meg a történetet, tehát Emma szemszögéből kommunikál, és ez is olyan volt, hogy úristen, hogy tud egy 12 éves kislány szemvegén keresztül beszélni. Zseniális ez a könyv, nagyon-nagyon-nagyon szerettem. Jó is, hogy mondtad, Szilvi. Mondtok nekem egy időt egyébként? Az a baj mindig, hogy csak a telefonomban van óra, mennyi van, már ott... Jaj, pont 9:30 van. Jó, akkor most már az utolsó gondolatokat még beszéljük át. Hú, nagyon sokan írtatok, majd visszaolvasom szerintem a kommenteket. Bocsánat, hogy mindenre nem tudtam reagálni, mert néhol itt el
kaptak az érzelmek, és nagyon sokat meséltem a könyvről, remélem, hogy nem beszéltem hülyeségeket, mert itt a betegség delíriumában azért érzem, hogy nem vagyok olyan nagyon képben, mint egyébként szoktam, úgyhogy tökre bocsánat, hogyha mondtam hülyeségeket, remélem nem. Amikor a kórház előtt a férfi mellett elmegy egy vörös hajú nő. Ja, a filmben feltűnik a film végén az írónő, és kérdezte valaki, hogy hol. És akkor Marian írja, hogy a kórház előtt. Nem beszéltünk Timo barátjáról, érdekes karakter volt ő is, kontrasztban állítva Timóval, igen. Hogy is hívták? Valami embetűs volt, igen, ő is egy érdekes karakter volt. Szerelem vagy függőség? Teszi fel a kérdést Kati. Nevek jelentése, wow! Timoteo, Istent tisztelő. Elza, Isten az én esküm. Angela, angyal, Itália, Olaszország. Julianna írja, hogy nem szerette Itáliát, csak egy jó alany volt, aki fölött uralkodhat, azt csinált vele, amit akar. Hát ez biztos, hogy így indult. Aztán én úgy éreztem, hogy igen, de lehet, hogy csak az idő szépítette meg neki. Nagyon kétszínű alak volt, igen, a barátja, de amúgy ez is sokat elárult róla, nem, hogy a legjobb barátja egy ennyire kétszínű alak, aki igazából úgy érezte, hogy még a feleségére is rámenne. Azért ez is sokat elárult a Timóról, hogy a legjobb barátja is ez a fickó volt. Az is jó jelenet volt egyébként, amikor pánikrohamot kap és leszállnak a repülőről. Az is izgi volt szerintem, az is megvan bennem. Micsoda, engem Angela kapcsolata, engem Timo és Angela kapcsolata is nagyon érdekelne, különösen, hogy Itáliától kisfia született volna. Van is erre utalás, mintha Angelában a meg nem született fiát is látná, és vele próbálná pótolni. Amellett, hogy én is azt gondolom, hogy tiszta szeretet van közöttük, minden esetre érdekes ennek a pszichológiája. Az is érdekes, hogy a fiút csak ők érezték, gondolták és nem tudták. Igen. Mennyi apróság egyébként, mennyi apró. Egyébként szerintem az egész regényt újra kéne olvasni, újra is fogom egyszer majd. Most az újjászületést szeretném elolvasni, írjatok, hogyha olvastátok, hogy az milyen ehhez képest. Megmondom, még egy picit olvasom ezt a Rose Napolitánót, meg közben olvasom egyébként a Nemes Nagyot, amióta Szabó T. Annánál voltam, azóta így az irodalom történetet újra visszatudtam, így annyira szenvedéllyel beszélt róla, hogy így nagyon motivált, úgyhogy most újra azóta a Nemes Nagyot olvasok, ezt olvasom, meg itt van az eszékötete is, és hát az összegyűjtött versek és írások, és nem ebben csak eszék vannak, bocsánat, ezt még nem kezdtem el. Ez a gyufás katuját a Prométeuszig. És akkor, jaj, ez amúgy ez gyönyörű, ez, most bocsánat, most kicsit lecsatlakoztam erre, csak meg akarom mutatni. Ez a most a századik, születésnek századik évfordulóra jött, és képek vannak benne, és versek, és monológok, és úristen, tehát oda vagyok ezért a könyvért, nem akarom, hogy vége legyen, kb. A felénél, több mint a felénél tartok, meg aztán olvasom majd ezt is hozzá, és közben meg a szerbontal a másik, amit olvasgatok egyébként. És ugye ráadásul nekik tök izgalmas volt a kapcsolatuk Nemes Nagyjal, úgyhogy arról is most olvasgatok sokat, ebben van egy interjú, azt majd ezután olvasom el, amit a Szerbantalról mesél benne. Tudjátok, hogy nekem Szerbantalhoz ilyen különös a kapcsolatom, vagy vele különös a kapcsolatom, és ezért olvasok mindent, ami vele kapcsolatos, és akkor Nemes Nagyhoz is így jutottam el. Meg hát a Szabó T. Anna nagyon inspirált. Na nézzük, még van-e a végén kérdés, aztán most elbúcsúzok, mert most már kezdek fáradni. De egyáltalán miért szerette Itáliát? Mit szeretett benne? Kb. Semmit nem tudunk meg róla, semmiért, ami szerethető volt benne. Amit ő szeretett volna benne, kivéve, hogy finom tésztát főzött. Jó, ebben van valami egyébként, ez érdekes, amit itt a Néla is ír. Nézzem, hogy van még kérdés. Az új eszletés sokkal jobban tetszett, azt közben írja valaki már, Niki. Micsoda, ezzel indult a meséje.
Pest is terjesztek magam körül, és visszavonhatatlanul megjelölök mindenkit, akit szeretek. Jé, tényleg, hogy ezzel indul a meséje. Aha, de izgalmas, most így vissza, így, hogy tudod a sztorit így olvasni. Most kéne újraolvasni te az egészet. Közben az új eszletést írjátok, hogy nagyon jó. Valaki azt mondja, hogy le kellett rakni a kicsit. Az alázatossága, az egyszerű, de tiszta lénye, hogy megtanította szeretni. Jó válaszol, Zsuzsi, igen, arra, hogy egyébként mit szeretett Itáliában, vagy miért szeretett Itáliát. Meg bizonyára rendkívül narcisztikus volt ez a fickó, ez a sebészorvos. És azt hiszem, hogy az ilyen típusú embereknél azért szerelmet ébreszthet, hogy mennyire szeretik őket. Érted, mire gondolok, hogy az Itália folyamatosan szinte csüngött rajta, vagy úgy érezte, hogy bármit megtenne érte, aztán mégis bármit meg is tett érte. Egyébként egy jelenet volt, amit meg akartam tehetek kérdezni, ami nagyon fura volt nekem, és nem találtam erre a magyarázatot, erre még válaszoljatok, és aztán utána tényleg elköszönök lassan, hogy emlékeztek akkor, amikor azt hiszem az esős jelenet, és akkor utána leülnek és beszélnek, legalábbis a fejemben így van meg a film, kávézóban, és aztán így beleveri a fejét a falba az Itália. És akkor mondja neki a Timo, hogy mit csinálsz, és mondja, hogy néha meg kell ütnöm magam, fájdalmat kell okozzak magamnak. És akkor éreztem azt, hogy nem most a történet simán elindulhat egy olyan irányba, hogy a nő bekattan, és nem tudom, megöli az Elzát, vagy kárt tesz magában, vagy szimplán öngyilkos lesz. Lehet, hogy csak ennyi volt a célja, hogy ezt a kis gondolatot így elültesse a fejünkben, olvasók fejében, de hogy ti mit gondoltatok erről, vagy emlékeztek erre a részre? Nekem ez ilyen fura volt, kicsit ott kislógott, meg ilyen nem nagyon tudtam hova tenni, hogy ez miért volt benne, de csak ezt tudom. Itália mit szeretett benne? Hát Itália pedig azt szerette benne talán, amiről tényleg beszéltünk, hogy így bevonzotta magának a bántalmazó férfit. És olyan, hogy vele egy ilyen kapcsolat alakult, és közben egy ilyen jó vágású, vagy legalábbis jó munkájú sebészorvos, gondolom így, hát meg hát nyilván ilyen a szerelem, nem? Hogy így nem tudja megválasztani, nem tudja az ember megválasztani, hanem megmagyarázhatatlan. Ugye erre is vannak tök jó idézetek benne. Napra meg kell. Ez is jó rész. Hidd el, Angela, nem volt könnyű, meg kellett tanulnom, hogyan kell simogatni a nőket, hogyan kell tennem a kezemet, hogy finom legyen nekik. Gipsz kezem volt, mindig is gipsz kezem volt a szerelemben. Igen, az is itt van az a rész, amikor elmennek a régi házba. Ez is tök jó. Ha egy szerelmi történet elkezd felőrölni, sok megalázó dolog történik benne. Ilyenkor a szerelmesek kilépnek addigi sziluettjükből, és élesen kirajzolódik számukra a másikról egy objektív kép, amit már nem torzítanak el a saját vágyaik. Nagyon súlyos mondatok vannak benne szerintem. Elkezdjük keresni magunkban azt az embert, akivé mindig is szerettünk volna már válni. Ugye ez van itt a hátulján ennek az előzménye. És keresem a szerelemről azt a mondatot. Ja igen, és itt van ez a spirituális rész. Erről is akartam beszélni, basszus, és már lejár az időnk. Aki szeret minket, mindig jelen van bennünk. Angela már azelőtt is, hogy megismernénk, sőt, talán már a születésünk előtt. Ez az abban a részben van, amikor már műti. Ja nem, itt nem, itt ez már, itt az Angelák műtik, bocsánat. Ja nem! Itt az a rész, amikor, igen, ez az a rész, amikor műti az Itáliát, 284. De hogy ez is amúgy elég durva. Ez a gondolat, hogy ezt így hogy érti, meg hogy ez így mennyire spirituális. Nézem közt, miket írtok még. Két sebzett ember talált egymásra, ez a túl tökéletes volt egy szobor. Egyébként igen, ez is jött egy olyan, hogy két sérült sebzett ember talált egymásra, hogy ez is vonzhatta őket egymáshoz.
Igen, közben itt is van egy mondat, amit szintén én is bejelöltem, hogy a szerelmet nem lehet megmagyarázni, amúgy ezt kerestem az előbbi gondolatra, ezt akartam ráfőzni, de nem ezt találtam meg. A fejét a falba verés, írja Timi, kb. Egyenértékű azzal, amikor valaki vagdossa magát, mert így tudja feloldani a feszültséget, mert azt gondolja, ezt érdemli, talán ezért marad a kapcsolatban is. Hát igen, ez az önmaga bántása. Az a jelenet, amit mondasz Ági, nekem is nagyon fura volt, igen, ez a, talán az önbántalmazás a szex után valami jót kap. Bár nagyon brutális és megalázó az a jelenet, és meg kell büntetnie magát. Igen. Igen, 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 igen. Igen, itt ahhoz volt szokva, hogy bántják. Szerintem fizikai megnyilvánulása volt Itália alázatos mártér lényének. Ezt csinálta, illetve hagyta magával csinálni ezt egész életében, csak lelki értelemben. Mikor lesz élő könyvklub, kérdezi a René. Ja, úgy jött élő, hogy személyesen találkozunk. Hát, jó kérdés. Hát, ha feljöttek Budapestre, akkor csináltunk egyszer egy élő könyvklubot. Akkor majd sokat át kell beszélnünk egyszer. Na jó. Igen, most itt van még valami. Igen, én is éreztem, mert érdekes a műveltségbeli hatalmas különbség, de jó gondolat Ági, az is szerelmet ébreszthet Timóban, mennyire szeretik, mivel narcisztikus. Ja, igen, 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 igen. Igen, ez jutott eszembe arra, amikor mondtátok, hogy kérdeztétek, hogy vajon miért szereti annyira Timó Itáliát, mert Itália annyira szereti, nem? Ja, nem tudta elviselni a lelki fájdalmat, amit Timo okozott neki, ezért okozott magának fizikai fájdalmat. Igen, ez is benne van tényleg. Nagyon jókat írtok. Ja, és itt van Kati, köszi, pont ezt akartam, hogy a szerelmet nem lehet megmagyarázni, a szerelem magát működteti, ő magát csapja be, és magában kínlódik. Nagyon komoly. Jaj, olyan jókat írtok, basszus. Még órákig tudnánk szerintem beszélgetni. Nem lógott ki, akiknél erős a belső fájdalom, és nincsenek megküzdési módszerek, gyakran bántják magukat külsőleg, így helyezik át a fájdalom fókuszát. Amúgy persze, meg egyébként nagyon értem is, meg én is nyilván erre gondoltam, csak nekem azt értettem kilógásnak, hogy nem volt se előtte, sem utána semmiféle utalás erre az önbántalmazásra. Amiatt mondtam csak a kilógást. Na jó, ha mennyiben jól látom, hogy elmúlt fél, igen, 44-t látok most egy órát, úgyhogy lassan elbúcsúzom tőletek, tehát ez volt Márzán Tényleg Nem Osztulj. Nagyon örülök, hogy sokan olvastátok ebben a hónapban. Aki még nem tette, azt szerintem olvassa. Én nagyon szerettem, egy nagyon-nagyon meghatározó olvasmány lesz ez. Én nagyon kellett már, mert azért régen olvastam én is ennyire nagy erejűt, úgyhogy ezért nagyon-nagyon örülök ennek a választásomnak. És nem sokára új téma, addig még van egy pici idő, most pont így jön ki a hét, hogy van még egy hetetek. Olvassatok még a témában, ha van kedvetek például Ragomántól a mágiát, vagy ha van kedvetek, akkor Nemes Nagytól valamit. És jön az új téma, ami remélem tetszeni fog, meg a közös könyv is remélem tetszeni fog. Nekem egy nagyon nagy kedvencem lesz, ennyit spoilerezek, a közös könyv. És nagyon fontos jelentősége lesz ennek a könyvnek. És már a júniusi könyvet is megtaláltam, képzeljétek el. Azt nem posztoltam, meg nem kötöttem ki, de elolvastam közben is az lesz a júniusi könyvünk, és most 2 hónapra előre meg vagyok. Úgyhogy vannak tervek, van minden. Jaj, annyit akartam még, hogy a Nioktalira, képzeljétek el, gyakorlatilag 24 óra alatt eladtuk a jegyeknek 80%-át. Úgyhogy már nagyon kevés jegy van, de ha van kedvetek, akkor nem maradjatok le, gyertek, szerintem ilyen 20-30 jegy van még nagyjából. Egy egész napos irodalmi fesztivál lesz május 14-én, amikor ott lesz a Libertin könyvkiadó összes szerzője, mindenkivel folyamatosan beszélgetés lesz a színpadon, Peller Mariantól a mély levegőn át Kemény Gabrielláig, és emellett sztárvendégeink is lesznek Nyári Krisztián, Bauer Barbara és Dragomán György, és az estét pedig egy irodalmi talkshow-val zárjuk, ami egy vadi új formátum lesz, amit most fejlesztek, és nagyon várok már, remélem, hogy majd nagy sikere is lesz, de ez ott fog debütálni. Reggel 10-kor kezdünk, ami fontos, hogy lesz egy egész emelet a gyerekeknek, ahol egyébként a Kemény Kata
és a Hudák Dóri, és egyébként a 12 éves leányzó, a Maja lesz a házigazda. Ők egész nap 11-től 4-ig folyamatosan óránként zseniális programokat, kézműves foglalkozásokat, könyvajánlásokat, mindenféle irodalmi kvíz, levélírás, mindenféle csinálnak, hogy ide várjuk a 10 körüli gyerekeket, 10 éves kor körüli gyerekeket, nekik külön gyerekjegyet tudtok venni. Tehát ezt úgy képzeljétek el, hogyha eljöttök felnőttként, akkor ti részt tudtok venni a felnőtt programokon, amiről mindjárt még mondok néhány szót, és közben az alaksorban végig ott lesznek egyébként. Egyrészt a két, ugye Kata meg a Dóri, ők miak tagok nagyon régóta, itt is vannak velünk, például Kata biztosan, de ők végig ott lesznek tanárnőként, vezetik a foglalkozásokat, meg hát tulajdonképpen így a gyerekek felügyeletét is végzik, és ott lesz a Maja is, és ezért a gyerekeket akár le tudjátok tulajdonképpen passzolni, tehát ők folyamatosan tudnak ezeken a programokon részt venni, ti pedig tudtok a felnőtt foglalkozásokon részt venni. A felnőtt programok úgy fognak kinézni, hogy 10-től este 6-ig, minden órában lesz a színpadon egy beszélgetés, jó kis izmos program lesz nekem, mert én fogok beszélgetni minden órában az adott szerzővel, úgyhogy egy ilyen nagy folyamatos program lesz a színpadon, és közben mindemellett akár a gyerekrészlegen is részt vehettek a programokon, de egyébként 3 workshop zajlik majd folyamatosan, illetve az egyik nem workshop, hanem irodalmi kvízek lesznek, és a társasjátékkal lehet játszani az egyszer voltal, és lesz grafológia és kalligráfia workshop, amire folyamatosan óránként indul majd egy órás workshop, és fel kell iratkoznotok. Szóval az a lényeg, hogy 5 helyszínen lesz folyamatosan program, úgyhogy szerintem baromira megéri, úgyhogy ha van kedvetek, akkor gyertek, mint mondtam, 20-30 jegy van már csak hátra, és vagyis még annyi kiadó, eladó, és mit akartam még mondani, készülünk egy csomó meglepetéssel, lesz Libertin könyvesbolt kitelepülés, ugye ez május 14, ne felejtsétek, szombat 10-től 19 óráig lesz büfé, és egész nap együtt leszünk, úgyhogy mindenképpen várnak benneteket. Végre 2 év után szervezünk mi oktalit, úgyhogy szerintem nagyon király lesz, én már nagyon várom, hogy így tényleg eltöltsünk egy egész napot azokkal az emberekkel, akik olvasók és könyvmolyok, és imádják ezt az egész közösséget, úgyhogy garantálom, hogy szuperszónikus lesz. És a New York Talin debütál majd a magazin, ugyanis képzeljétek el, most akkor ennek a maradék embernek, aki még itt van, elmondom, hogy magazinon dolgoztunk az elmúlt másfél-két hónapban. New York magazin első száma érkezik május 14-én a New York Talira, illetve hát arra a hétre, hogyha hamarabb megkapjuk a nyomdából, akkor nem, akkor szerintem a New York Talin fogjuk először, de majd meglátjuk, még ezt kigondolom, még ezt nem találtam ki, hogy mikor kezdjük el árulni. De az a lényeg, hogy a New York elmúlt 5 évéről minden is, tehát közös könyvektől a New York történelmen át, de nagyon sok cikk és interjú és könyvajánló és nagyon sok izgi dolog lesz szerintem benne. Remélem, hogy szeretni fogjátok, úgyhogy ez jön, és nem árulok el titkot azzal, hogy ez rendszeres lesz, ha nem is 4 évente, de fél évente létre fogunk hozni egy ilyen magazint, ami remélem, hogy az összes nyilkosnak az asztalán, dohányzó asztalán, polcán, íróasztalán, nem tudom, hol majd ott lesz. Úgyhogy már gőzrével dolgozunk, most a nyomdába adás előtti pillanatok vannak, úgyhogy már véglegesítjük a dolgot, és szerintem tök menő lesz. Úgyhogy, és igen, néhányatok egyébként benne van, mert vannak olyan cikkek, hogy például könyvklub történelem, nemzetközi könyvklubok, a mi könyvklubunk története, kiemeltem a legmegosztóbb, legjobb, legrosszabb és legizgalmasabb könyveket is, amik könyvklubosok voltak. Akkor a közületek is nagyon sokan ugye írtak azt, hogy miért szeretik a NIOK-ot, ebből is sok bekerül. A NIOK könyvajánlókból is gyűjtöttünk egyébként ki sokat, ami népszerű volt és jó könyvajánlat. Nyilván nagyon nehéz volt választani, de próbáltunk szűkíteni egy 12-es listát, és az is bekerült, hogy néhányatok benne lesz ebben a magazinban, és összességében meg nyilván a könyvesboltról lesz nagyon sok minden, és ebbe írtam egy elég nagy lélegzetvételű cikket Cervantarról, hogy miért az is nem sokára kiderül, és írtam egy hosszú cikket egyébként a Libertin könyvesboltról, meg a könyvkiadóról, így az egésznek így a történetéről, meg úgy mindenről. Úgyhogy így sok munka van benne, remélem szeretni fogjátok. Persze meg lehet majd rendelni online a webshopon, amint kikerül.
meg lehet venni majd a Nioktorin is, meg a könyvesboltban is természetesen. Ez tipikusan egy olyan termék lesz, amit ha rendeltek a könyvesbolt webshopjáról valamit, akkor még esetleg bedobjátok már a kosárba, és akkor remélem, hogy sokatoknál ott lesz. Ha nem maradt kérdés itt a végén hirtelen, akkor viszont nagyon-nagyon örülök, hogy itt voltatok velem, és remélem élveztétek, és egy hónap múlva újra találkozunk. Illetve most már nem, hiszen a Nioktorin előtt találkozunk, úgyhogy a könyvklubunk, májusi könyvklubunk előtt, a Nioktorin találkozunk május 14-én. Sziasztok!